A Yaris is Japán első számú motorolaját, a Zeneost használja. Mészáros Lőrinc 9,6 milliárd forintért vásárolt légkondikot magyar kórházakba. Nem, de hogy is egy magángépet vett 9,6 milliárdért, viszont ez a gép azért eléggé rendben van, és hogyha már a főnök pénztárcájának lehet egy, akkor, illetve lehet még egy, mert már korábban is volt egy, szóval akkor szerintem nekünk is érdemes ránézni. Akárcsak a jakt vagy a sportautó, a magángép is elképesztően hatékony pénzmegsemmisítő eszköz, de azért lehet mellette érveket hozni. Mert az egy dolog, hogy megvenni is majdnem 10 milliárd forint, de az éves fenntartási költségek is átlépik az 1 milliárd forintot. Az óránkénti üzemeltetése több mint 2,5 millió forint. Irány a Patreon, mert ott egy héttel korábban nézhetitek a Check Engine Mono Swiftnek a részeit. Iratkozzatok fel, nyomjatok csengőt, lájkot, kommenteljetek, aztán kezdünk is. Az átlátszó.hu cikke szerint a Mészároshoz köthető magánrepülő tűnt fel OEHOZ Lajstrom jellel, amelyet egy osztrák cég üzemeltet. A nyilvános adatok alapján a gép Montrealból érkezett, ez ugye a Bombardiernek a központja, Bécsbe repült július 1-én, pár nappal később mentek vele egy próbakört Bécs körül, majd megérkezett Budapestre, ami azóta is a bázisa. A magángép Mészároshoz való kötődése viszonylag egyértelmű, mivel a Mészék által használt luxus helikopter a Bombardier érkezése napján kiment Bécsbe, majd onnan visszatértek Magyarországra, vélhetően kireptettek egy pilótát, hogy hazahozza a repülőt. Két nappal később egy dél-francia kitérő után Majorkára repült, a nyilvánosan elérhető útvonalat összevetették a Rosdor luxus jacht útvonalával, és igen, a repcsi a Ladikhoz ment. Kicsit rémisztő úgy belegondolni, hogy ennyi rettenetes pénzért megveszed ezeket a méregdrága játékokat, és mivel nyilvánosak az útvonalaik, ezért a plebs, a pornép követhet. Hát már ennyi jusson nekünk már, hogyha már az irigység van. Másnap amúgy volt még egy köre a gépnek, ahol megint a helikopter válta a reptéren, tehát valakit vagy valakiket hazahozott a jachtról. Engedjük el most az ország legtehetségesebb gázszerelőjét meg a politikát is, mert a gép maga nagyon érdekes, érdemes megnézni. Ez egy Bombardier Challenger 3500, korábban 350-esnek hívták, de úgy két éve a kanadaiak változtattak a nevezéktanyjukon. A gép egész kevés hiány 21 méter hosszú, 21 méter a fesztávolsága, 6,5 tonna üzemanyaggal rakhatott tele 5000-ért. Ezzel amúgy a hatótáv az 6300 km ideális esetben, vagyis ha véletlen ki kell ugrani Moszkvába, akkor igazából még simán megfordulsz és marad benne annyi, hogy még lemenjél Zadarba. A sebessége nem tér el lényegesen a kereskedelmi gépekétől, Mach 0,83-mal repül, ez úgy 880 km/h-nak felelne meg a felszínen. Képes különösen meredek fel- és leszállásokra, így az olyan extrémebb, rövidebb repterek sem okoznak neki gondot, mint mondjuk Hawaii. Ebben a 20 millió dolláros árkategóriában a Pestre szabhatóság már persze magától értetődik, eldönthetett, hogy márvány, fa, műanyag dekoros legyen a WC. Be lehet pattintani 10 nagyon kényelmes széket, vagy akár egy kanapét is, és persze személyzet is jár a géphez. De ha már fotelek, a Nuage fotelek ergonómilag tökéletesítettek a tökéletes pihenésért, hogy ugyanolyan jó legyen benne ülni, mint aludni, a forgáspontok csillapítottak, mint egy jobb minőségű kameraállvány, és szintén csillapítottan, röccenésmentesen forgathatóak akár egy irodaszék. A kabin, amiben beépítik, az amúgy 7,7 méter hosszú, 2,2 széles, 183 centi a belmagassága, és hangszigetelt ajtók választják le az előtérről, valamint a pilóta fülkéről. A Bombardier amúgy azt ígéri, hogy olyan, mintha nappalid vagy az autód jönne veled, és oké, hogy van haptikusan rezgő érintőgomb, hangvezérlés, indukciós töltőpad, okostelefon, 61 centis 4K monitor, de azért parasztvakító, kényelmi funkciókban az autóipar szerintem lényegesen előrébb tart. Valószínűleg amúgy arról van szó, hogy hosszabb a fejlesztési periódus, és tovább is használnak egy-egy ilyen repülőt, mint egy autót, emiatt lassabban frissül a technológia. Az átlag magángép, ami forgalomban van, 21 éves. Viszont bizonyos földrajzi megkötések mellett felszállástól a leszállásig mindig van internetkapcsolatod. A környezettudatosság ezt a világot is elérte, a Bombardier oldala nem győzi hangsúlyozni a fenntarthatóságot, hogy karbonsemlegesek a tesztrepülések, újrahasznosított beltéri anyagokat alkalmaznak, részben szintetikus üzemanyagokkal is tudnak repülni, és a Bombardier gyárakat nagyrészt vízerőművek látják el árammal. Ami csak azért vicces, mert ez a madár óránként 1000 liter körül fogyaszt, miközben mindössze 10 embert mozgat.
És ha már üzemanyagárak, a jet fuel olcsóbb, mint az avgas, hiszen tulajdonképpen petróleumról beszélünk, ami a lepárlási hierarchiában a benzin és a gázolaj között van. Reptértől függően másfél-két euró körüli árakat találtam. 7000 liter körül van tele a tank, vagyis 10-14 ezer euró 4-5,5 millió forintba kerül feltölteni. A Challenger 3500 amúgy egy úgynevezett super midsize business jet, vagyis közepes méretű üzleti gép. Alatta vannak például a VL-jék, ezek a Very Light Jet, ami nem a fényűzésről, hanem inkább a rugalmasságról szól. 4-6 utas tudnak vele vinni, 1500-2000 km a hatótávjuk. Ilyen például a Cessna Citation Mustang, a Light Jet, mint a Dassault Falcon, már 6-8 utast visz nagyobb terhelhetőséggel. A midsize gépek már 3500 km felett tudnak, ugye a Bombardier Challenger emlékeztető super midsize-ok már 6500 km-t is elmennek. Fölötte vannak a Heavy Jetek, ezek hatótávban és kapacitásban is jóval többet kínálnak, már akár 19 ember is elfér rajtuk, és bőven 6000 km fölött tudnak, és létezik még az Executive Airliner, ami tulajdonképpen egy mindenki által ismert kereskedelmi repülő, amit nagyon komolyan átépítenek ilyen célokra, tehát lehet benne akár hálószoba, konferenciaterem, mi egyéb. A leghíresebb ilyen gép az Air Force One, ami az Egyesült Államok mindenkori elnökét mozgatja. De hogy megéri ez? Ez egy nagyon érdekes kérdés. A Wendover Productions kicsit utána nézett a kérdésnek, és arra jutott, hogy az átlagos amerikai egy éves fizetése mindössze arra lenne elég, hogy New Yorkból Utahig elrepüljön, vagyis még csak a nyugati partot sem éri el. Wendoverék kiszámolták, hogy 2020-ban, ha egy Gulfstream-mel el akartál repülni Londonból Dubajba, az 55 ezer dollár volt. Ugyanez Emirates első osztályon 20 repülésre lett volna elég. Tehát azt láthatjuk, hogy ez egy meglehetősen drága műfaj. Ezzel szemben sokan életvitelszerűen használják, és még van is olyan helyzet, amikor indokolható egy magángép beszerzése. Ahogy azt fent beszéltük, egy magángép nagyjából ugyanazzal a tempóval halad, mint egy közönséges utasszállító, viszont a reptéren 3-4 órákat tudsz megspórolni. Mindenkinek vannak ilyen repülős élményei. Én például, hogyha két átszállással megyek valahova egy sajtóút miatt, akkor simán 6-8 órát eltöltök egy reptéren, tehát egy komplett munkanapot eltöltök a reptéren csak azért, hogy odaérjek, ahova megyek. Ebben nincs benne a repülés. És vannak olyan csúcsvezetők, akik annyira sok pénzt keresnek, hogy ezek az órák, amiket a reptéren töltenének, azok kimutatható veszteséget okoznak a cégüknek, ezért egész egyszerűen olcsóbb őket magángéppel reptetni. Viszont ez sem akkor éri meg, hogyha nagy távolságról van szó, hanem akkor inkább, amikor sok kisebb repülésről, tehát a gép mondjuk egy-másfél órát van a levegőben, viszont gyakran leszáll és egy nap több célpontot is meglátogat. Például a világ egyik legnagyobb céges flottáját a Walmart üzemelteti. A Walmart Amerikában olyan, mint a Tesco, csak a húspult mellett lehet venni Armalite AR-15-ös puskát. Tudom, voltam ott. Én amúgy darált húst vettem. Ugye ennek a cégnek az a lényege, hogy mindent a lehető legjobb áron adjon, tehát egy kicsit pazarlónak tűnhet, hogy bezzeg a régiós vezetőket jetekkel reptetik. A Walmartnak létezik egy olyan irányelve, hogy egy esténél többet egy régiós vezető sem tölthet távol a cégtől. És itt érthetővé válik a spórolás, hiszen a vezetők, amikor kilátogatnak a boltokba a Bentonville-i központból, túl sok időt töltenének a reptéren, és annyira magas a fizetésük, hogy a munka, tehát az órabérükön felül még megéri őket reptetni, mert hogy ha azt az időt a repülőtéren töltenék várakozással, az egy akkora kiesés a cégnek, hogy rosszabbul jönnének ki. De az ő esetükben is csak azért működik, mert a régiós vezetők órabére ez elég magas, és elég sok rövid távú repülést csinálnak. Hogyha mondjuk csak hetente egyszer reptetnék őket New York és Los Angeles között, akkor már teljesen borulna a matek. Tehát elképzelhető, hogy Lőrinc valójában spórol nekünk azzal, hogy vett egy magángépet? Gyanús. A másik eset, amikor megérheti a magángép, ha extrém távolságokra kell mozgatni, mondjuk egy komplett vezetőséget, mert mondjuk az adott cég kihelyezi egy harmadik világbeli országba a gyártást, és el kell menni egy üzemi látogatásra, vagy egy személyes tárgyalásra, mert előfordulhat, hogy egy ilyen országnak nincs megfelelő légiközlekedése, tehát jó megoldás lehet egy magánrepülő. Szintén megérős lehet a buli, hogyha valaki kiadja a magángépét. Most például az Olimpia vagy a Formula 1 alatt Magyarország fölött is látszott, hogy kifejezetten nagy a magángépes charterforgalom, pusztán azért, mert aki megteheti, az sokkal szívesebben repül így. Sportrendezvényekre, koncertekre, egyebekre.
A valóság viszont az, hogy meglehetősen ritkán van a privát gép mögött racionalitás. A legtöbb vállalatvezető, aki ilyen léptékű kiadásokról dönt, az irracionális alapon dönt, mert kényelmes, mert megteheti, vagy azért, mert státuszszimbólumot jelent. És van, aki amúgy bérel, sőt, léteznek broker szolgáltatások, akik igény esetén hamar megkeresik, leszervezik az éppen elérhető privát gépeket, szabad kapacitásokat. Még amikor készültem erre a videóra, kértem egy árajánlatot egy cégtől, hogy mennyibe kerülne elmenni Budapestről Dubajba magángéppel. Na most sajnos, mint látjátok, a felvételig nem érkezett meg az árajánlat, viszont most itt van, és a legolcsóbb 92.000 euró, ezt egy 2001-es gyártású, de 2017-ben felújított magángéppel lenne, és 14 főt tudsz szállítani, tehát szétdobhatóak a költségek. A legalábbik ajánlat az már 112.000. És van még egy előny. Ha valaki rendelkezik megfelelő jogosítványokkal, például diplomata papírokkal, akkor a 61-es bécsi egyezmény értelmében mentesül a vámkötelezettségektől, és a táskáját sem köteles kinyitnia a biztonsági ellenőrzésen, nyilván vannak kivételek. Szóval, hogyha van egy ilyen igazolványod, és szabadon hozzáférsz egy magángéphez, az igazából az egy ilyen GTA cheat code az életben, mert odamész azzal, és azt csinálsz, amit akarsz, akkor, amikor akarsz. A piac maga növekszik, a magánrepülőzés népszerűbb, mint valaha. A Covid alatt ugye itt is meglassultak valamelyest a szállítások, hiszen chiphiány volt, és van olyan cég, amely még a mai napig nem érte magát utol az elmaradásokkal. Viszont az, hogy a köznép szemében milyen a magánrepülő használatának a megítélése, azért erősen negatívba fordulni látszik, hiszen elképesztő környezeti lábnyoma van, meg hát ugye egy ilyen 9 vagy 10 milliárdos eszközre nem olyan nagyon nehéz irigykedni. Idén nyáron volt például a Taylor Swift balhé, az énekesnő mániákus privát gép felhasználó. Például van egy komplett Reddit thread arról, hogy éppen mikor merre jár, mert követhető a gépe nyilvánosan, és az derült ki, hogy 2022-ben csak ő egymaga 8000 tonna széndioxidot termelt, ezerszer annyit, mint az átlag amerikai. Én meg ugye járjak ezres ekobusztal. Nyilván az énekesnő azt állította, hogy nem mind az ő repülése volt, és volt, hogy a gépet valójában ő is csak bérelte, tehát ebben másoknak is benne vannak az útjai. Nem tudhatjuk, hogy hol van az igazság, de az minden esetre biztos, hogy Taylor Swift többet fogyaszt, mint egy ezres Swift. Ez volt a kis túránk a magángépek világába, mindenképpen olvassátok el az átlátszó cikkét, főleg, hogyha mondjuk alacsony a vérnyomásotok, aztán pedig írjátok le, hogy mit gondoltok, utaznátok a magángéppel, vagy hogyha az öletekbe esne a lottóötös, akkor vennétek a magángépet. Amúgy meg iratkozzatok fel a Check Engine-re, nyomjatok csengőt, lájkot, és hamarosan folytatjuk.